Egyenlítettek a medvék a döntőbe jutásért vívott mérkőzés sorozatban, így a három nyert meccsig tartó párharc állása összesítésben 2-2. Az első harmad 10. percében egy távoli lövés után gólt reklamált a vendégcsapat, de sikertelenül. Aztán a záró harmad 7. percében már vendéggól örömöt láthatott a szépszámú miskolci közönség, de Kisles miatt a vezetőbíró érvénytelenítette a találatot. Nem volt vita viszont a második harmad 6. percében, amikor is egy hatalmas bombával Svasznek megszerezte a vezetést a Maciknak. Miskolci Jegesmedvék Csíkszereda 1-0. Vasárnap 19 órától Csíkszeredán lesz a mindent eldöntő 5. mérkőzés a MOL Liga döntőbe jutásért. A pénteki mérkőzést pedig teljes egészében megtekinthetik vasárnap 15 órától a Miskolc Televízióban.